a sorsod elől futni úgy se tudsz, mert sorsunk nekünk, vagy a végzetünk, hogy egymásért szenvedünk. Hiába mondod azt, hogy vége már, hiába vagy fölényes és vidám, én úgy is tudom, a könny arcodon még álmodban visszajár. A szív szerelmeset, szépet gyakran játszik velünk, de ilyen szerelmet az élet, hogyha én sorsunk nekünk, vagy a végzetünk, hogy egymásért szenvedünk. Hiába menekülsz, ezt a Karádi Katalin dalt hallhattuk az imént Pataki Szilvia előadásában, és velünk van még a darab rendezője, Lengyel Ferenc is. Sziasztok! Szia! Na most még mielőtt a dramaturgiáról beszélnénk, egy picit helyezzük el ugye azt az ikont, akit itt az imént megidéztél nekünk, Karádi Katalin, ugye korának ünnepelt sztárja volt, amikor még egészen más jelentett a sztárkultusz, mint most. De mit jelenthet most a 21. század emberének az ő karaktere, vagy nektek? Mi az a személyisége jegyei közül, ami mondjuk nektek fontos, vagy ami titeket megragadott? Nagyon fontos, hogy mi nem utánozni szeretnénk effektíve Karádi Katalint, hiszen ő egy olyan egyéniség, egy olyan személyiség volt, aki nyilván egyszer létezett és élt. Úgyhogy törekszünk arra, hogy egy kicsit a dalokat is, illetve az egész élete, ahogy a 12 stációban, a monológokban elhangzik majd sok-sok-sok információ, nem feltétlenül mindig, tehát nem egy életrajzi drámára törekedtünk, illetve Feri, aki írta és rendezi ezt a darabot. De nyilván nagyon sok olyan momentumot tartalmaz, ami a valóságban is így történt, és amitől Karádi volt. Nyilván az anyaggyűjtés során, az írás során utána néztél Karádi Katalin életének, és hát ugye megragadott egy aspektusa, ami igencsak fontos, ugye a második világháborúban járunk. Igen, még csak annyit, hogy tényleg egy fantasztikus személyiség volt. Tehát nagyon sokan támadták azért, hogy voltak, akik azt mondták, hogy nem volt ő egy igazán jó színész. Sok mindennel vádolták, bántották, rágalmazták, de egyben mindenki egyetértett, hogy olyan utánozhatatlan volt a képernyőn és a vásznon, hogy illetve hát a vásznon, ugye akkor még nem volt televízió, hogy valami olyan mélység sugárzott belőle, olyan eredetiség, ami addig nem volt, és nem is találkoztunk ezzel. Tehát egy őrületes sztárkultusz alakult ki. Ezt a nőt elkezdték követni, a ruházatát, a haját, hasonlította a Szilvia mostani hajára, ugye, a galériát. És ez egy ugye speciális orgánuma is volt Szilvira, amikor átaláltál, mint szereplőre, ez fontos szempont volt? Az orgánum inkább az énektudás, tehát a Szilvia, aki jazz konzervatóriumba járt, és a jazzhez komoly viszonya van a részben, és ugye színészileg is nagyon fontos volt az az érzékenység, amire szükség van ebben a darabban, és a jazz pedig végig kíséri, tehát ezek a dalok, az eredeti Karádi dalok, az jazzesítve lesz, a Subic Gábor, a Modernátor oszlopos tagja írja át a zenéket, természetesen úgy, hogy ezek azért felismerhetőek, meg azok lesznek. Most itt ugye az életének nem feltétlen a legboldogabb és legfelemelőbb pillanatait mutatjátok be a darabban. Amikor készültél erre a darabra, illetve most is ugye még zajlanak a próba folyamatok, hogyan építed föl magadban ezt a karaktert, mennyire nehéz szerep ez?
Nos, a próbákat még csak nem oly régiben kezdtük el, úgyhogy most ott tartunk, hogy asztali elemző próbákat, illetve zenei korrepetíciókat gyakorolunk most még, tehát hogy ez a próba folyamatnak viszonylag a kezdő stádiuma, ahol tartunk. Úgyhogy most egyelőre még a tanulás és az elemzési a főszerep, mondhatni. Nyilván gőzerőkkel készülök, mert ez olyan szöveg, és olyan intenzív, és annyira szép költői képekkel dúsított anyag, amit azért elég nagy munka úgy elsajátítani, hogy gördülékenyen menjen a szöveg ahhoz, hogy tudjunk majd vele mélyebben is dolgozni. Úgyhogy most még csak itt tartunk a kezdetek kezdetén. Most anélkül, hogy elmondanánk az egész darabnak a történetét, az életének mely szakaszát emeltétek ki, csak röviden? Egész pontosan az, hogy Karádi a sikereinek a tetején van, és még éppen forgatja az utolsó filmjét, amikor a németek bevonulnak Budapestre, Magyarországra, egész pontosan a Gestapo. És a vőlegényével együtt, Újszászi Istvánnal együtt, aki Horthy Miklós tábornoka volt, a kémelhárítás parancsnoka, elfogja, letartóztatja a Gestapo. És fogva tartják őket tulajdonképpen 3-4 hónapig, és ő neki fogalma nincs arra, hogy miért, és mi történik, és teljesen egyedül magánzárkába tölti ezt az időt. És hogy mi is történik vele ezután, ez ki fog derülni a darabból. Nagyon szépen köszönöm. A Pesti Magyar Színházban lesz tehát a bemutató februárban. Igen, még ha szabad egyetlen mondatot, hogy a Jazz Story az alcíme, és a Modern Art Orchestra végigjátsza az egész előadást, ezt a kb. 80 percet. Köszönjük szépen. Ez premiér nem sokára, februárban. Köszönjük.